mai nap folyamán pedig újra visszalépett a Lilith a mérlegbe, az Éva pedig a kosjegy helyzetbe, elkezdve most már a mérleg új holdciklus előkészítését. A holnapi nap folyamán a nap-Merkur leszálló hold csomópont együttállása fog igen aktívan érvényesülni, de a transzgenerációs hatást már csak az érzelmi tengely tartja, csak lent a személyes sorsokban, azaz a Lilith. Pont azok a pontok, amelyek az érzelmi ciklusokat tartják mozgásban. Pont azok a pontok, amelyek megléte hozza létre a harmóniát, a kiegyensúlyozottságot, és ami arra késztet, hogy mozgásban maradjunk, ami a hajtó erejét adja az embereknek. Mit csináltál a tegnapi nap folyamán? Mibe rakta az energiádat? Mi miatt érzed azt, hogy itt a helyed a Földön? Ami miatt képes vagy nyelni, elfojtani, továbbfejlődni, átlépni, küzdeni, tanulni, hinni, érezni, megtapasztalni, látni, cselekedni, kapcsolódni, mélységeket megélni, egységben élni, célt kitűzni, megküzdeni akár önmagaddal is, meglátni a helyedet, képviselni önmagadat. És mikor nem látod az utat, akkor sem adod fel, mert ez a belső motiváció mindig hajt, mindig ad energiát. A holnapi nap folyamán még érezhető a hatás, a belső késztetés. A folyamat nem gyors, ugyanis a Lilith pontnál lassul le igazán minden, és az abból való kitérés sem gyors, amely most teljes mértékben ki fog vezetődni a megtapasztalás, kommunikáció és gondolati síkra. Azonban nem a felszálló holdcsomópontba fog kivezetődni, hanem a leszálló holdcsomópontban. Amikor is az ekliptika alá kerül a nap, amikor lenyugszik a nap, és a helyét a hold veszi át. Nem a megtapasztalás, nem az energiagyűjtés, hanem a visszatükrözés. Azaz a hangsúly nem rajtad van, hanem a környezeteden. Azon te mit vetítesz a környezetedre, milyen viselkedési mintákat tükrözöl vissza, és mivel az emberek többsége a tudatalatti tevékenységeiben a már berögzült viselkedési mintáit vetíti, így ezért hívjuk leszállónak. Ezért mondjuk, hogy nem abba az irányba vezet a karmád. A cselekedeteidet nem abban az irányban kell erősítened. Ezek a megtapasztalások már a tieid. A másik irányba kell haladnod, hogy új viselkedési minták megtapasztalásait tanuld meg, építsd önmagadba. Szóval ez az állás is olyan, hogy rávilágít arra, hogy mik azok a viselkedési minták, amiket már tudsz, ismersz, és amiket hozol magaddal a társas kapcsolataidban. És fontos kihangsúlyoznom, ez nem feltétlen rossz. Nem szabad csak úgy mindent eldobni, átformálni. Az embernek vannak helyesen rögzült viselkedési mintái is. Az ember nem csak rossz döntéseket hoz, és az, aki ma vagy, azért vagy olyan, mert ezek a viselkedési minták juttattak el odáig, idáig. Oké, lehet nem vagy mindenre büszke, meg jobb lett volna sok mindent másképpen, de akkor nem az lennél, aki most vagy, és nem tudnál új viselkedési mintákat tanulni. Ahhoz, hogy tudd ki vagy, meg kell látnod másokat is. Ahhoz, hogy tudd mit érsz, látnod kell mások mit értnek. És ahhoz, hogy tudd ki vagy, ahhoz meg kellett tapasztalnod azokat a dolgokat, amiket megtapasztaltál. Pár napig ez lesz a jellemző, míg a Lilith rá nem erősít a leszálló holdcsomópont energiájára, a folyamatokban betetőzve a mérleg új holdat. Csodálatos lesz az esemény, ugyan már. Ki az, aki csodálatosnak mond valamit, mikor arcba csapja a felismerés, hogy mit tett rosszul, arra hivatkozva, hogy érzelmileg védte magát. Azaz úgy vélte, bántották, de szembe kerül az igazsággal, azaz a másik nézőponttal, hogy nem is támadták, csak ő volt képtelen felülemelkedni a rosszul berögzült viselkedési mintáin. A skála másik oldalán pedig szembenézni azzal, hogy azért lettél olyan, amilyen, mert ezen viselkedési minták hoztak el idáig. A vágyaid, az álmaid, amelyekért küzdöttél, idehoztak téged, azokba a kapcsolódásokba, amiben vagy. És ha a kapcsolódásaid kölcsönösek voltak, és energiához jutottál belőlük, akkor megnyugvással kezdheted ezt az új ciklust. Ha megláttad magad, és rájöttél, min kell változtatni, újult erővel vághatsz bele a tanulásba, és ha képtelen vagy meglátni saját magad viselkedési mintáid, hát folytathatod tovább az érzelmi játszmaidat, védekezve, támadva, keresve a nyugalmat, amire sosem fogsz rátalálni, mert nem tudod elérni az érzelmi megnyugvást. És meg annyi példát lehetne felhozni erre.
Törekszünk a társas kapcsolatokra, a kompromisszumra, a kapcsolódási lehetőségekre, de nagyon nem mindegy, hogy azért kapcsolódunk valakivel, mert azt hisszük, hogy vele majd elérjük, amire vágyunk, vagy azért kapcsolódunk, mert tudjuk, megadhatjuk neki azt, amire szüksége van, és mi is megkapjuk azt, amit ő önként valóban nekünk szán. Nem kikényszerítve, hanem szabad akaratából, mert azt akarja, hogy többek legyünk, mert tisztában van vele, hogy mi többek leszünk, többet fogunk tudni adni neki, mert neki akarunk adni. Nem másnak, hiszen hozzá kapcsolódtunk. Vagy ugye a skála másik oldalán azért nem kapcsolódunk vele, mert tudjuk, hogy soha nem lesz képes a kölcsönösségre. Folyton érzelmi játszmában erőszakolná ki az érzelmi szükségleteit, miközben nem csak magát, de minket is lehúz ebbe az állapotba, annak érdekében, hogy abból nyerjen energiát, hogy sebezhetővé tett. Lesz mit mérlegelni, lesz mit meglátni, felismerni. Energia is lesz hozzá, de csak akkor, ha valóban az vagy, akinek tartod magad. Ha nem, csak egy látszatot tartasz fent, akkor tudod, mi lesz. És fontos, van, amikor benne kell lenni az érzelmi játszmában, de akkora energia szükséglettel és eszközkészlettel, amivel a személy vissza tud térni eredeti állapotába. Nem mindig a békés megoldás a békés, főleg nem egy ösztönös érzelmi játszmás emberrel szemben. De a legnagyobb előnyöd vele szemben az, hogy amíg ő a továbbiakban is kierőszakolja magának az érzelmi szükségletét, és ide-oda cikázva keresi az egyensúlyát, a megnyugvását, addig te tisztában vagy azzal, hogyan kerülj vissza az alaphelyzetedbe. És aki tudja, mit csinál, nagyobb előnyben van azzal szemben, aki össze-vissza kapkodva keresi a megoldást. Egy nyugodt, kiegyensúlyozott emberhez többen kapcsolódnak, mint egy kiabálóhoz, aki képes akárkiből táplálkozni, csak hogy túlélje. Ne feledd, tele van a világ ilyen kapálózó emberekkel, akik nem szégyenkeznek azon, amit tettek. Megvan a maguk kifogása. Nem fogja érdekelni őket, hogy ezzel csak magukat bántalmazzák és mindenki mást. Észre se veszik. Így csak egy dolgot tehetsz. Tudatosan megadod nekik azt, amiről azt hitték, energiához jutnak. Te tudod, hogy nem, és ők pedig most megtapasztalják, hogy nem. De már nem fognak tudni vele mit kezdeni. Mert azzal, hogy odaadtad nekik azt, amire azt hitték, hogy szükségük van, azzal többé nem fognak tudni behúzni az érzelmi játszmájukba. Nem marad semmiük, amiből energiát tudnának kikövetelni tőled. Te pedig kereshetsz olyan kapcsolódásokat, amelyek valóban kölcsönösek, amelyből valóban energiát kaphatsz, kérhetsz és vehetsz, mert az vagy aki, mert képes vagy önmagadat valóban képviselni.